Képzeljétek el, hogy a legújabb spatulámmal, amin egy kis pingvinke van, karácsonyos pingvin, a világ legjobb banán kenyerét fogom veletek elkészíteni, ugyanis régebben már rengeteg ilyen receptet próbáltam, és a legtöbb az ilyen elázott, piskóta jellegre hasonlított, és nagyon-nagyon undin nézett ki, és találtam egy receptet, ami egy mákos banánkenyér, és nagyon-nagyon finom. Arra gondoltam, hogy ezt fogom ma felturbózni egy kicsit karácsonyiasabbra, úgyhogy csinálunk hozzá egy mascarpone és mézes kalács fűszeres krémet, illetve öntetet, és nagyon-nagyon finom lesz, illetve egy olyan formába fogom megsütni, ami nem a standard őszgerinc, hanem... Mi történik odakin? Díszítés. A mama díszít! Az az illus. Ja, az ugye Abi. Úgy nézek, mint egy rapper. Egy kemény rapper. Sziasztok, népek! Éppen egy Sütés Gabikari epizód készült, és megláttuk, hogy mit csináltok. Karácsonyt! Nagyon jó! Ide adod a süti formát? Ebben a formában fogom megsütni. Eredetileg özgerincben szoktam egyébként készíteni, de most így a karácsony közelettével arra gondoltam, hogy mézes kalácsos öntetes banánkenyeret mézi formába fogok sütni, és akkor majd a tetejét kidekoráljuk valahogy úgy mákkal, meg talán banánnal, hogy legyen arca, meg gombjai. A leírásban megtaláljátok a receptet, és tulajdonképpen össze kell keverni mindent, a banánokat villával össze kell nyomkodni, a száraz összetevőket összekeverem. Meséljem el a villámnak a sztoriát. Jó, azt még úgysem meséltem sehol. Régebben apu főzött, akkor amikor így tálalás volt, akkor sosem kaptam villát, és egyszer csak így viccből a Butlersbe elmentem, amikor úgyis ott jártam. Oda mentem a konyhás részegre, és vettem magamnak egy saját villát. Ennyi a villámnak a sztoria. És most ezzel fogom a banánokat összenyomkodni. Holnap esni fog a hó, én azt annyira várom. Majd fölveszem, és belerakom ebbe a videóba. Ide. Esett a hó! Jaj, nagyon szép! Azt nézzétek, megmutatom. Tehát milyen nagy hó van. Mama még nem kelt föl, mert mindig, amikor esik egy picike hó, akkor ő már a kinti kerti asztalra csinál egy pici hóembert. És ez ilyen kis hagyomány. Azt amennyit egyébként már olvad el. Képzeljétek el, most örülök először annak, hogy hideg van. Mert hogy nagyon meghozta a karácsonyi hangulatomat, ez, hogy hideg van, és iszonyúan várom a Gabi Karinak az összes részét, és hangolódunk vele a karácsonyra. Nagyon sok karácsonyi tartalmat szeretnénk nektek gyártani, és hát én már nagyon izgulok. Bár lehet a süti miatt is izgulok ennyire. Nem ment a felvétel. Nem mondott komolyan. Jaj Istenem, de gonosz vagy! Kikevertem a tésztát, most pedig a mézi formába, ami már ki van vajazva, ebbe beleöntöm, és 180 fokos sütőbe mehet be, igazándiból addig, ameddig aranybarnára nem sül, és így a formának a széleitől el nem válik. Most mondanék egy konkrét időt, de a mi sütőnk az elég régi, és semmi nem úgy működik benne, mint egy új sütőben, úgyhogy ezt így ki kell tapasztalni, majd látjátok a recept mit ír. Aztán megküldöm a rádióban. Igen, egyébként nagyon finom töltött káposztát csinál. Szia! Szeretj, hogy ilyen határozott vagy. Igen, amúgy döntésképtelen vagyok. Jó. Thank you.
Ugye? Uh-huh. Apu nagyon-nagyon szereti a Shrekeket, és az összesben ugye hát Maisie benne van. És megkértem, hogy válassza ki ő a gombjait. És talált egy csokit, amit majd ketté vágunk, és akkor az lesz a gombja. Ilyen kis csoki gombja lesz. Csak a gombokat ne, gumicukorból vannak. Szia, Maisie! Ketté lesz vágva Maisie, mert hogy meg lesz töltve, és úgy jobban hűl. Mégiscsak levágjuk az tetejét, ami majd az alja lesz, hogy kicsit egyenesebb legyen. Ez nagyon stresszes volt. Jön a krém Maisie közepébe. Mascarpone, vanília puding, vanília aroma és mézes süti fűszerkeverék. Mint ahogy kinéz. Az jó. Ez jó. Nagyon finom ezzel a krémmel. Köszönöm, hogy itt voltatok velem ma. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kis Maisie. Ha esetleg kipróbáltátok és megsütöttétek, akkor Instára tegyetek fel egy képet róla a Gabi Kari hashtaggel. Addig is mi sütizünk így este 10-11 körül. Legyetek jók, holnap találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!